Hát itt már jártak a sajtómunkatársai, legalábbis majdnem mindenki, akiket beengedtek. Ez egy ma is működő szerzetes rend, a nagyvilágban közel 2 júniusban. Parancsoljanak, megyek önök után. Tényleg nagyon elcsúszunk. Nagy Magyarország. Parancsoljon, nem tudom, hogy hol van a többi munkatárs. No, még a többi sajtót meg kell várnunk, meg gondolom vannak még egy páran. Tisza István. Miniszterelnöki portrék sorakoznak végig. Tartsunk távolságot a festmények. Kuenhédelvári Károly, igen, valóban, bocsánat. Nekem kétszer elmondani, és menjünk beljebb, hogy legyen hely. Melyik volt Orbán Viktor helye? Itt hátra van húzva ez? Amin van egy ilyen korona. De szép ez. Csoda szép. Na menjünk, haladjunk, mert jönnek a 10 órás érdeklődők. És nekünk még sok feladatunk van, mert meg kell néznünk Rogán. A látogatói útvonalon megyünk végig, úgy. Itt van a Hunyadi halotti pajzs, ugye azt írták többen, hogy ez egy másolat. Meg tudom ismételni, hogy nem arany. Jó napot kívánok mindenkinek, szép jó napot! Sziasztok, jó napot! Szép jó napot! Átsétálunk akkor a Rogán-féle belügyminiszter úrral, átsétálunk a belügyminisztériumba is. Múltkor itt még volt elemorzsia, de most látszik, azt már elfogyott. Lejárt a szavatossága. Lehetett húzták fel azon a Magyarországon, ahol 4 éve nincsen gazdasági növekedés, ahol Európa legmagasabb élelmiszer. Csínen látszik a karmelita terasza, ott vannak a karmelita szerzetesek lent, az a szobolcsoport egy rendőrrel. Egészen idáig eljön hátul ez a sétány itt a karmelitánál. Csődbe kell. Tulajdonképpen a belügyminisztérium, ha jól mondom, belügyminiszter úr. De itt utánad megyünk, vagy ki után megyünk itt? Nézzük meg a dísztermet. Az eredeti galériát, festménygalériát, azt gróf Grassalkovich Antal hozta létre, amikor ő volt a kamara elnöke a 18. században. Az utódai pedig bővítették ezt a gyűjteményt. Ezek mind reprodukciók, tehát az eredeti gyűjtemény... az eredeti... Még nem jártunk. Oh la la! Hát ezt kár lett volna kihagyni, nézzétek. Itt tárgyal Európa, az Európai Unió legszegényebb és legkorruptabb